És akkor mit lehet kapni? Ez nem ez nincs is nem tudom. Így érzem, Képzeljétek el, hogy a filmben mindenki egészségtelen kaját hoznak. Mi lenne, ha csak bevezetnék egy sor egészséges kaját? Szóltak. nem is rossz. Jó, ez Tetszik. Legyen. Nagyon Legyen. Legyen ez a projekt. Legyen? Jó. Persze. Igazából látjátok az árlistát, új turmixeink vannak, nagyon finomok az erdélygyümölcsösek, illetve gyümölcssaletek, zöldségsaletek is találhatók. Úgyhogy próbáljátok. Ingának hívnak. Elvégeztem néhány képzést ebbe a témába, például táplálkozási tanácsadó képzést, életmód tanácsadó, sporttáplálkozásit, meg teljesítményfokozási láthatat, akkor körülbelül 15-20 percig pörögtől le az agy, de közben meg vércukoringadozásunk lesz, utána sokkal rosszabb lesz a helyzet, még akar cukrot az agy, ezért nem érdemes ezzel próbálkozni. Thank you.